Szeretettel köszöntöm a kedves tanítványokat az év első napján. A mai foglalkozáson álló- és forgócsúcsokkal ismerkedünk meg. Nézzük először az állócsúcsokat, hiszen a történeti fejlődés során először azokat alakította ki a dolgozó ember. Látjuk, hogy itt az asztalkán különféle állócsúcsok helyezkednek el. Itt az elején mindjárt látható ez a két állócsúcs, egészen új állapotban vannak látható rajtuk, a nagyon kevés használat. Ezeket eszterogép pontossági vizsgálatához használjuk, nagyon ritkán van rá szükség, a hétköznapi gyakorlatból eszterogépen az állócsúcsok már teljesen kikoptak. Tehát állócsúcsot eszterogépen megmunkálás során nem használunk, csak a gép beállításához, illetve a pontossági vizsgálathoz. A két különböző nagyságú állócsúcs Morse 5-ös és Morse 4-es kuppal van. A csúcsszög természetesen 60 fokos, tehát 60 fokos szöget zár be a kuppnak az alkotója, és ez illeszkedik a központ furatokba, amelyek szintén 60 fokosak. A további állócsúcsok közszörűgépnek, egyetemes vagy palásköszörűgépnek az állócsúcsai. Ha megvizsgáljuk alaposabban ezeket a csúcsokat, láthatjuk azt, hogy igen különleges darab is van közöttük. Ez például egy törött ujjmaróból házilagosan készített, átköszörült állócsúcs. Gyorsacélból van a csúcs része, hiszen tudjuk, hogy a marószerszámok gyorsacélból készülnek. Szemben az esztergán használt gyári állócsúcsokkal, amelyek C60-as nemesített acélból készülnek, illetve hát edzett változatban készülnek el. A gyorsacél házi készítésű állócsúcs lényegesen kopásállóbb, mint a szénacél. Látszik rajta a használtsági állapot, hát ez igen sokat volt közszörűgépen használva, gyakorlatilag folyamatosan közszörültünk vele évtizedeken keresztül, és jól bírt a kiképzést. Természetesen több alkalommal át kellett közszörülni a kupot rajta, hiszen a sok használatnál azért megkopik a 60 fokos kúpszög. A következő állócsúcs egy keményfém betétes csúcs. Látjuk azt is, hogy ez is sokat volt használva, gyártásból vettem ki. Jól látszik az átmenet a szénacél test és a keményfém hegy között. Természetesen ez a keményfém nem csak ráforrasztva van, hanem bele is van ültetve a testbe magába, tehát úgy forrasztották be, hogy stabil legyen. Ha jobban megvizsgáljuk, láthatjuk azt, hogy ennek a keményfém betétes állócsúcsnak bizony hiányzik a csúcsa. Ez a csúcs nem véletlenül hiányzik, ez nem úgy törött el, hanem leköszörültem ezt a hegyét, annak érdekében, hogy két csúcs közé, mikor köszörűgépen két csúcs közé helyezzük a munkadarabot, és netán elsőre nem talál bele központfuratba, a hegyes csúcs, mint ezen az új csúcson látjuk, hogy tűhegyes a csúcsa, hegyes csúcs ne bökjön bele a munkadarabnak a sík felületébe a központfurat mellett, és így ne sérüljön, ne deformálódjon a központfurat, hanem ha kicsit mellé megy, akkor is megakad, nem sérül a munkadarab. Tehát ez a csúcs leköszörülés, ez egy szokásos gyakorlat egyetemes köszörűgépen, palásköszörűgépen. Itt láthatjuk a sokat próbált keményfémbetétes állócsúcsot, köszörűgépnek az állócsúcsához. Látjuk az erőteljes tompítását a hegynek, tehát leköszörült hegyről van szó. Az is látható, hogy kopások jelentek meg a keményfém betéten is, tehát ezt az állócsúcsot hamarosan fel kell újítani. A beforrasztás nagyon lehelet finoman látszik csak, de azért észrevehető, hogy sárga rézzel, kemény forrasztással forrasztották be a
keményfém rudat ebbe a zárócsúcsba. Ez a zárócsúcs, mivel nem félcsúcs, a tárgyorsó szekrényben, a elhelyezett tárgyorsóban helyezkedett el. Látjuk? És a munkadarabnak a bal oldalát menesztették eszterga szívvel ennek az árócsúcsnak a közbeiktatásával. Itt látható a következő állócsúcs, ez egy vadonatúj csúcs, még nem volt használva, Morse 3-as méretű, és a következő csúcs szintén használaton kívüli volt, még vadonatúj, ez is keményfémbetétes csúcs, ez egy fokottal kisebb, Morse 2-es méretű. Itt pedig egy vadonatúj, keményfémbetétes állócsúcsot látunk, még sosem volt használva, látjuk a beforrasztást, jó minőségű nagyon ez a csúcs, német gyártmányú, ez a része a csúcsig ez keményfém, a továbbiak pedig ezetacélból készültek. Ez a Morse 3-as állócsúcs 3000 forintba került annak idején, amikor ezt vásároltam újkorában. Úgy 30 évvel ezelőtt. Ezt úgy hívjuk, hogy befektetés a jövőbe. Ha tovább megyünk, látjuk azt, hogy itt olyan csúcsok találhatók, amelyek el vannak köszörülve. Ezek az úgynevezett félcsúcsok. Kifejezetten egyetemes köszörűgépnek a nyergébe, marógépnek a nyeregszegébe valók, amikor osztófejes munkákat végzünk rajta, és meg kell csúccsal támasztani a munkadarabot. Egyetemes köszörűgépen azért jó ez a könnyítés, a félcsúcson lévő könnyítés, mert egészen közel lehet menni így a forgástengelyhez, tehát kisméretű munkadarabokat is meg lehet köszörülni. A munkadarabról a köszörűkorúnak a lefutása így biztosítva van. Míg ha nem félcsúccsal, hanem egy teljes csúccsal dolgozunk, akkor az csak nagyobb méretű, nagyobb átmérőjű munkadarabok esetén tudjuk jól kihasználni. Itt egy félcsúcsot láthatunk, itt a lépcső rajta. Ez nem keményfémbetétes, tehát acélcsúcsról van szó, edzett acélcsúcsról van szó, Morse 4-es kivitelben. Ezen az acélcsúcson is itt láthatók a kopások, de még ez a csúcs még nem túl kopott olyan nagyon, tehát ez még használható egyetemes köszörűgépen. A következő állócsúcsnál látjuk, szintén le van köszörülve a csúcsnak a hegye, ugyanazzal a szándékkal, hogy ne böködjük össze a tengelynek a végét, hogyha esetleg elsőre nem találunk a központfuratba, és azt is látjuk itt, hogy van létjogosultsága a félcsúcsoknak, hiszen itt bizony beleköszörültünk a csúcsba több alkalommal, tehát tulajdonképpen célszerű lenne ezt a csúcsot alaposabban elköszörülni, azért, hogy félcsúcs képződjön belőle. Eredetileg ez nem félcsúcs volt, de lassan már félcsúccsá fog alakulni a használatban. Tehát látjuk itt ezeket a síkhoz közeli feleteket, ezeket egy év mentén ezt mind a köszörű korong készítette el munka közben a csúcsba, amit tulajdonképpen a kezelője lehet, hogy észre se vett, hogy beleköszörült ebbe a csúcsba. Itt láthatunk szintén egy edzett acélból készült állócsúcsot, látjuk rajta a tompítást, ami rá van köszörülve, a hegye le van köszörülve, és bizony a véletlenszerűen elkövetett beleköszörülések, amelyek a kisebb átmérőjű tenger köszörülése során keletkeztek ebben az állócsúcsban. Tehát igen, látjuk, hogy létjogosultsága van a félcsúcsok használatának. A következő csúcs szintén köszörűgépnek az állócsúcsa. Látjuk, ez is keményfémbetétes. Tehát ez marógépnek az állócsúcsa nem is lehet, hiszen a marógépen nem használunk keményfémbetétes állócsúcsot. Ott nincs szükség a keményfémbetétes csúcsra, hiszen ott nincs nagy forgás, nagy sebességű forgás, azaz nem kopik a csúcsnak a hegye. Itt is látjuk, hogy elég nagy mértékben le van
köszörülve vége a hegye a keményfém betétnek, a már ismert okok miatt, tehát ne sérüljön meg, véletlenszerűen se sérüljön meg a munkadarabnak a központfurat melletti síkfelülete. Kedves tanítványok, az előzőekben megismerkedtünk az állócsúcsok különböző változataival, az SLR gépnek a bevizsgálásához használatos állócsúcsokkal, a parás köszörűgépen, illetve egyetemes köszörűgépen használatos állócsúcsokkal, és a marógépen használatos, illetve parás köszörűgépen használatos félcsúcsokkal. Láttuk azt, hogy ennek a csúcsoknak keményfémbetétes változata is van, ami azért fontos, hogy a csúcs ellenállóbb legyen a kopásokkal szemben, amikor egyetemes köszörűgépen, parás köszörűgépen köszörülünk a segítségükkel. Kedves tanítványok, most pedig folytassuk az ismerkedést a forgócsúcsokkal. Amint látjátok, itt egészen új állapotban lévő Morse 5-ös Skoda forgócsúcsot látunk. Azonban az is észrevehető, hogy bizony ennek a forgócsúcsnak megszorult és leégett a vége. Tehát fölhívom a figyelmeteket, a forgócsúcs használatakor rendkívül ügyelni kell arra, figyelni kell azt, hogy akadozik-e a csúcs forgása, tehát a szemetek sarkával mindig lássetek oda a forgócsúcsra, ha tengerjellegű alkatrészt esztergáltok forgócsúccsal megtámasztva, és a csúcsot figyeljétek, mert ha az akadozik, akkor bizony ott komoly surlódás lép föl a csúcs és a munkadarab között, és ilyen következménye lehet, hogy leég a forgócsúcsnak a hegye. Aki ezt nem veszi észre, bizony azzal nagyon komoly baleset történhet, kirepül a munkadarab, eltörik a szerszám, gép, netán más valaki megsérül, tehát igen nagy a kockázata, tessék odafigyelni a csúcsra. Kedves tanítványok, láthatjuk itt, hogy ez a lényegében vadonatúj forgócsúcs milyen komoly sérülés szenvedett, leégett a csúcsa. Amúgy pedig látjuk, hogy gyakorlatilag nagyon keveset volt használva ez a csúcs maga. Nézzük meg egy másik aspektusból is. Most pedig előnézetből láthatjuk a sérült forgócsúcsot, bizony szörnyű, ahogyan lenyíródott a hegye. Bűn lenne ezt a forgócsúcsot nem rendbe tenni, nem felújítani, meg is fogom csinálni. Látjuk. Tehát még egyszer a veszélyekre fölhívom a figyelmet, ha a forgócsúcs besül, annak ilyen következményei lesznek. A következő forgócsúcsunk egy hosszabbított forgócsúcs. Látjuk azt, hogy lényegesen hosszabb a csúcs része, mint az előző forgócsúcsé volt. Le kellett esztergálnunk belőle. Ezt annak idején, mikor a Köröshegyi viadukt épült, akkor használtuk ezt a csúcsot, és le kellett esztergálni, hogy a menetvágásnál a CNC gépen a ráfutás kellőképpen meglegyen. Bizony ez a csúcs is, mivel a rezgések miatt teljesen játékmentesre kellett állítanunk a csapágyazását, ez a csúcs is megsínydette, le nem égett, de úgy látszik agadozott, és itt is komoly kopások keletkeztek. Tehát a forgócsúcsoknál nagyon vigyázni kell arra, hogy ne akadozzon a csúcs, mert bizony egy pillanat alatt leéghet, és akkor komoly balesetek következnek be. Itt pedig a hosszabbított csúcson láthatjuk a drasztikus kopást, ami bizony a fokozott igénybevétel miatt lépett föl trapézmenetek vágásakor. Természetesen ezt a csúcsot is rendbe kell tenni, fel kell újítani. A harmadik forgócsúcsunk szétszerelt állapotban van, felújítás alatt van ez a forgócsúcs. Itt most, hogy így szétszerelt állapotban van, láthatjuk az egésznek a kialakítását, a belső résznek a kialakítását. Egy ilyen lágyabb, kúpos átmenet van a csúcsnak a hátsó végéhez, ahova a csapágyazás kerül. Ez egy kisebb méretű golyós csapágy. Viszont ahol a főterhelés jelentkezik a forgócsúcson, látjuk, hogy tűgörgős csapágy helyezkedik el benne. Különleges kialakítása van a csapágy gyűrűjének, a külső átmérője kúpos,
és ezt lehet ezzel a hornyolt csavarral behúzatni, benyomni a kúpos fészekbe, és ezáltal szűkül a mérete, tehát a játék a tűgörgőknél csökken. És itt egy támcsapágy van, ezt most... És itt egy támcsapágy helyezkedik el, aminek a többi alkatrésze most nincs a helyén, de látjuk a golyóknak a fészkét. Tehát ezek a tűgörgős csapágyak a hasított külső gyűrű révén állíthatók. Utánállíthatók. Természetesen az időnkénti kenéséről gondoskodni kell. Ha ezt elfelejtjük, akkor bizony könnyen besülnek ezek a csapágyak. Figyelni kell a melegedését is a forgócsúcsnak. Amennyiben nagyon melegszik, ez azt jelenti, hogy egy, vagy nincs kenés, kettő, vagy túl szűkre van, túl szorosra van állítva a csapágyozás, tehát kicsit vissza kell engedni rajta. Természetesen, hogyha rezgésre hajlamos a munkadarab, akkor bizony a szűk játékra kell beállítani a forgócsúcsot, tehát akkor figyelmesebbnek kell lennünk. És minél nagyobb fordulatszámon használjuk a forgócsúcsot, természetesen a melegedés annál inkább jelentkezik. Tehát erre figyelnünk kell, a túlmelegedés jelensége ne lépjön föl. Következő forgócsúcs, ez egy magyar gyártmányú, Danuvia gyártmány. Itt készült a szomszédunkban, Nagyatádon. Nagyon őrzöm és vigyázok rá, hiszen a szívemhez közel van, igen, könnyen működik. Ez már egy nagyon régi darab, gondolom a 80-as évek közepéből való lehet, de jól helytáll a mai napig. A következő forgócsúcsunk egy rendkívül meghosszabbított forgócsúcs, látjuk, ez egy precíziós csúcs, szintén tűgörgős csapágyazással, nagyon jó állapotú, jó csúcs, szeretem használni, könnyen hozzá lehet férni a munkadarabokhoz. Természetesen itt is azt mondanám, hogy ha rezgésre hajlamos a darab, akkor inkább rövidebb csúcsot kell betenni. A következő forgócsúcsunk szétszerelt állapotban van, felújítandó, tehát felújításra szorul. Látjuk, ez egészen más rendszerű. Itt golyóscsapágy helyezkedik el a csúcs mögötti részen, tehát ez egy golyóscsapágyazott megoldás. Támcsapágy van mögé közvetlenül beépítve, itt látszik a támcsapágy szétszerelve, és a legvégén pedig siklócsapágy van a forgócsúcsnak a forgó részéhez szerelve. Kivitelét tekintve látjuk azt, hogy ez egy kicsit primitívebb kivitel, ez egy régebbi csúcs, valószínűleg Németországból származhat, NDK-ból. Érdekessége, hogy itt közvetlenül a kúp mögött van egy ilyen szóró gyűrű rész kialakítva, tehát egy beszúrással kialakítottak egy ilyen kis szórógyűrűt annak érdekében, hogy az emulziót szórja le és ne vigye be a csapágyazáshoz. Ne engedje be a csapágyazáshoz a fúróolaj vízemulziót. Röviden a forgócsúcsokról ennyit tudtam nektek bemutatni, most pedig következzenek a csőforgócsúcsok, illetve a gombacsúcsok. Most pedig a forgócsúcsoknak a további változatai következnek. Nézzük meg! Első itt a csőforgócsúcs. Látjuk, ez annyiban különbözik az eddig látott forgócsúcsoktól, hogy itt a Morse kupos szárhoz csatlakozó test teljes egészében forog. Míg a hagyományos forgócsúcsoknál csak a csúcs része forgott. Ebben a csőforgócsúcsban cserélhető a csúcs, a hegy, ez cserélhető. Tehát, hogyha tönkre megy, megkopik, utánköszörülni esetleg nem lehet, akkor egy újat lehet bele gyártani, azaz kicserélhető. Ezt a forgócsúcs típust elsősorban csöveknek a megtámasztására használjuk. Tehát a 60 fokos hegy, a kúpszög folytatódik a test kialakításában, egy kis lépcső beiktatásával, tehát egészen addig az átmérőig, ami még a forgócsúcsnak, a csőforgócsúcsnak a testén megakad, addig lehet olyan nagy méretű forratokat meg lehet vele támasztani.
Következik egy csőforgó csúcsból átalakított kis gombacsúcs. Látjuk azt, hogy itt hiányzik belőle a csúcs része, be van dugozva, és ez kifejezetten egy bizonyos munkához lett így átalakítva. Golyós csapágyakat gyártottunk, és annak a belső gyűrűjének a megtámasztására használtam ezt a csőforgó csúcsból kialakított gombacsúcsot. Golyós csapágyak helyezkednek el benne, és a végén pedig támcsapággyal van az axiális erő miatt megtámasztva a forgóház. Következnek a gombacsúcsok. Itt két változatát látjuk a gombacsúcsoknak, egy kisebb és egy nagyobb kialakítást. Mind a kettő Morse 5-ös szárral készült. Ezek házi gyártású gombacsúcsok, én konstruáltam és gyártottam ezeket. Golyós csapágyak helyezkednek el benne, és támcsapágy szintén. Látjuk azt, hogy nagy méretű munkadarabok megtámasztására való, ennek már csúcsa nincs egyáltalán, hanem kifejezetten csak nagy átmérőjű furatoknak a stabil megtámasztására készültek ezek a csúcsok. Tehát a gombacsúcs nagy méretű furatos munkadarabok megtámasztására való. És itt külön mellettük pedig 2 gomba helyezkedik el. Ezek a gombák az eszterga forgócsúcsoknak a hegyére helyezhetők fel. Látjuk 60 fokos a kialakítása, hát már kapott ez is sokat volt használva. Itt pedig illeszkedik a forgócsúcsnak a hegyére ráhelyezhető, tehát egy kiegészítő kis tartozékról van szó. Ez szintén az eszterga csúcsnak a hegyére helyezhető föl, és csöveknek a megtámasztására tudjuk használni. Kedves tanítványok, tehát láthatjuk azt, hogy mennyi változata van a csúcsoknak. Álló csúcsoknak is számtalan verziója alakult ki az elmúlt 100-150 év során. Forgócsúcsoknak is többféle változata kapható, egyre precízebb kialakításban, és látjuk azt, hogy a csövek megmunkálásához is többféle variációban kaphatók, illetve gyártunk le házi szabvány szerint, a saját igényeink szerint megfelelő csúcsokat, gombacsúcsokat, csőforgócsúcsokat, gombákat. Nagyon jó segédeszközök ezek, a hétköznapok gyakorlatában kipróbáltak, helytálltak. Remélem a videót alaposan végignéztétek, jól átgondoljátok, és majd ezeket a megoldásokat, amelyeket itt láthatok, ti is használni tudjátok. És természetesen még egyszer felhívom figyelmeteket a csúccsal való megtámasztás baleseti veszélyeire. Láthattátok, hogy mindvégig a csúcson voltunk, és mivel tudjuk, hogy a csúcson kell abba hagyni, hát most vége a videónak. Köszönöm a figyelmet, viszontlátásra!